Előbb azt megbolondult, hogy felfúrta. Ott énekel. Videózol, vagy mi van? Énekeljen? Olyan édesen mosolyognak a lányok. Hát még este a kapka milyen édesen fog. Tényleg videózol? Akkor mondjuk el, hogy mi volt. Jó. Hát ugye azt mondtuk, hogy vetkőzős póker lesz éjszaka. Megkérdeztünk kapkeresztelt barátunkat, igen őt, mosolyog, nagyon aranyos, hogy lenne kedve. És mondta, hogy persze! De hát nem így volt! jó lesz este. Mit szokott mondani az a tájszólásra? Mi az, amit szokott mondani? Ez a hülyeség? Miről beszél? Ezt ki szoktam mondani. Még egyszer. Pont a métázásra. Na mondd még egyszer, Levente. Miről beszélsz? Miről beszél? Itt a Boldizsár is, tehát ő is hallotta az egészet, tehát hogy, Miről beszélsz? hogy a Kafka vetkőzni fog, tehát póker nélkül. Kafka, miről beszélsz? Póker nélkül fog vetkezni. Nem hallottad, tehát akkor süket vagy. Beszélj. Anna is átjöhet pókerezni. Ezt tudod mi? Most találkozunk egyébként. Ezt tudod mi? Ezt tudod mi? Hogy hallgassam meg, ez egy szem. Kis szégyenlős lányok ott a sarokba. Hanna. Zita is ott van. Igazítsd meg a séród. Nem mondtam, hogy nem hallottam. Megverlek. Jó, ezt nem vesszük fel.